Hetennete? 20. Október 11. hajnali 3:10 taram. A Teria-köböl csendes vizei vihar kitörésére készültek. Egy csaknem $80 millió értékű orosz Bolyam-Grad-Fias hadihajó horgonyzott önelégült nyugalomban, tisztjei vodkás poharakat emeltek egy újabb rakéta kilövés után. Azt hitték, biztonságban vannak radarok és több rétegű védelem oltalmában. De csupán néhány mérföldre onnan Ukrajna egy olyan csapást készített elő, amelynek költsége kevesebb, mint egyetlen kaliber rakétái. 5 öngyilkos drón, amelyeket radarok megzavarására terveztek, és 2 nehéz pilóta nélküli víz alatti jármű, mindegyik 100 font súlyú irányított robbanótöltettel, infravörös kamerákkal és GPS zavarás ellen immunis független inerciális navigációs rendszerrel felszerelve. Ami ezután következett, nem csupán egy újabb rajtaütés volt. Ez annak bizonyítéka, hogy az olcsó találékonyság szétzúzhatja a túlárazott önteltséget. 2025. Október 11. hajnali 3:10. A Teria-köböl az Azovi-tenger csendes öble, az éjszaka leple alatt nyugodott. Moszkva számára ez a kikötő érinthetetlen volt, több rétegű légvédelmi rendszerekkel védve, 400-as ütegek 100 mérföldes távolságot pásztáztak, 250 mérföldre elérő 46-os hosszú hatótávolságú rakéták, és Pantsir S1 rendszerek, amelyek Iker 30 mm-es ágyúkat kombináltak 12 mérföldre elérő rövid hatótávolságú rakétákkal. Azt hitték, az öböl elérhetetlen Ukrajna számára. A 2-es számú haditengerészeti mólón a Bolyam-Grad-Svag $80 millió acél és arrogancia mozdulatlanul várakozott. Alig néhány órával korábban kaliber cirkáló rakéták sorozatát lőtte ki egy Mikoviv közelében lévő katonai raktárra. Most éppen üzemanyagot vételezett túlzott magabiztosság ködében. A tengerészek elengedték magukat. A tisztek a fedélzeten kocintottak, mások elszúnyókáltak a vezérlőállomásaikon. Egyikük sem tudta, hogy alig 8 mérföldre 2 nagy sebességű teherszállító csónak civil jelzésekkel álcázva hangtalanul siklott az öböl felé. A látszólag nyugodt felszín alatt vihar készült. Ahelyett, hogy megvárták volna vajon a hajó következő legénysége egy laktanyát, egy zsúfolt lakónegyedet, vagy akár egy óvodát céloz-e meg, Ukrajna először cselekedett. Kívülről a csónak hétköznapi teherszállítónak tűnt. De a pilóta fülkében 2 ukrán haditengerészeti kommandós ült a 73-as központból, akik orosz civileknek öltöztek. Mögöttük, ahol a rakomány konténereknek kellett volna lenniük 5 Beaver típusú FPV öngyilkos drón rejtőzött egyenként körülbelül $2000 kerülve és radarok megzavarására tervezve. Mellette egy kis halászhajó bújt meg, amely 2 nehéz pilóta nélküli víz alatti járművet rejtett. Mindegyik úgy lett programozva, hogy a hadihajó hajtómű tengelyeibe és kormányművébe csapódjon. Az egész csapásmérő erő összköltsége kevesebb, mint $300 000 volt. Ez csupán egy kaliber rakéta árának töredéke. És kevesebb, mint 5 perc alatt ez a kis csónakmozgó kilövőállásá változott Ukrajna egyik legmerészebb haditengerészeti csapásához. A teljesen orosz ellenőrzés alatt álló terület közepén a Bolyam-Grad-Svag hadihajó állt kompakt, de veszélyes háborús gépezetként. Ellentétben azokkal az óriási hajókkal, amelyek helikoptereket és nehéz légvédelmi ütegeket szállítanak, a Bolyam-M a Kaszpi-tenger vagy az Azovi-tenger szűk vizeihez készült. Mégis szinte bármilyen célpontot fenyegethetett Ukrajnában. A Tera-köböl körüli védelem, ahol a hadihajó kikötött, rétegzett és masszív volt. Ez nem egy szokványos kikötő volt. Ez egy úszó erődítmény volt. Egy S-400-as rendszer készen állt drónok és cirkáló rakéták elfogására, míg 2 Pantsir S1 radarállomás éjjel-nappal pásztázta az eget. Ez azt jelentette, hogy minden védelmi réteg aktív volt. Bármilyen ismeretlen objektumot szinte azonnal le kellett volna lőni. Így az orosz haditengerészet meggyőzte magát, hogy a Tera-köböl egy áthatolhatatlan vasfészek, amit egyetlen UAV sem tud megközelíteni. De ez volt a végzetes hibájuk. Ukrajna tökéletes időzítéssel csapott le olyan módszerrel, amit az ellenség soha nem várt. A tenger felszínén éppen csak suhanva, egy olyan radar holdzónán átsúszva, amely olyan kicsi volt, hogy ártalmatlannak tűnt. De ebből a résből csendben közeledett a halál olyan fegyverekkel, amelyeket Moszkva a legkevésbé sem képzelt el. 2 pilóta nélküli víz alatti jármű, amelyek ára egy kaliber rakéta 100 000 része. Pontosan hajnali 3:15-kor, amikor a 2 álcázott csónak már csak 3 mérföldre volt a céltól, a kikötő megfigyelési zónájának külső szélén
Az ukrán kommandósok cselekedtek. Lehúzták a szürke ponyvát a hátsó rekeszről. Alóla 5 FPV öngyilkos drón emelkedett ki. Mindegyik körülbelül 4 láb hosszú, 5-5 láb szárnyfesztávolságú üvegszálas kompozit testtel, ultra könnyű, alacsony hőkibocsátású tompa, szürkére festve, hogy eltűnjön a tenger hátterében. A tükör sima vízen 2 kis alak száguldott az éjszakába. Elektronikus hadviselési drónok. Halvány ledjeik villogtak, miközben jeleket sugároztak nem a pusztításra, hanem a megtévesztésre. A Banem parancsnoki hídján a radarkezelők hirtelen több tucat fantomjelzést láttak felvillanni a képernyőiken. Riasztók víjogtak, hangok kiabáltak. A tengerészek figyelme a hamis csatára szűkült a képernyőiken. Az ügyeletes orosz parancsnokok tüzet parancsoltak. A légvédelem fellángolt. És ahogy Ukrajna tervezői megjósolták, 90 másodpercen belül minden drón eltűnt. Az orosz legénység újongott, meg voltak győződve, hogy elhárították a kikötő elleni támadást. Fogalmuk sem volt, hogy az igazi veszély csendben suhan a víz felszínén. UAS 17. Miközben a parancsnoki híd a hamis jelek miatt káoszban vergődött, megkezdődött a víz alatti csapás. 2 kőfekete pilóta nélküli víz alatti jármű suhant át az öböl bejáratán. A közeli csónakról indított Knife Fish UUV-k 20 láb hosszúak voltak, lítium-ion akkumulátorokkal működtek, 16 órás üzemidővel, és képesek voltak 1700 font robbanóanyag szállítására. Fedélzeti navigációs algoritmusok, inerciális érzékelők és infravörös kamerák irányították őket halálos pontossággal. Egy közeli menedékben egy ukrán UUV kezelő a főegységből egy fekete-fehér FPV adást nézett. Körülötte csend. Csak a képernyő halvány fénye világította meg feszült, mozdulatlan arcát. A kijelzőn a hadihajó körvonalai rajzolódtak ki szinte tökéletes célpontként. Visszafojtotta lélegzetét. A Knifefish egyre közelebb lopakodott. Már csak néhány száz láb maradt. 950 láb, majd 800, majd 650. Az orosz hajó még mindig nem reagált. Radarja folyamatosan pörgött vakon a közeledő fenyegetésre. A kezelő keze megfeszült a vezérlőn. Megkezdődött a visszaszámlálás. 5, 4, 6, 3. Egy pillanatra minden elcsendesedett. Pontosan villanás tört fel a hadihajó hajtóműveinél, majd egy fehér füstoszlop hasította át az alsó hajótestet. Lángok löveltek ki mindkét oldalon, mint hatalmas hegesztőpisztolyok. Törmelék szóródott a tengerbe, mint tűzijáték. Alig 0,7 másodperccel az első UUV becsapódása után a Bayern teljes megfigyelő és navigációs rendszere riasztásokat víjogott, a radarképernyők vörösen villogtak. A hajtómű tengelyek halottak voltak. A kapitány parancsot vakkantott, gyors érzékelő ellenőrzés, lehetséges víz alatti támadás. De a válaszok használhatatlanok voltak. A fő radar megsemmisült. A Gradzwaage egyetlen reménye most a Panzer S1 közeli védelmi rendszer volt, amely 2-3-5 mérföldön belül hatékony, de a legénységnek kézzel kellett aktiválnia. Az UUV csapás után azonban a vezérlőközpont romokban hevert. A kabin hőmérséklete megugrott, és a tartalékrendszerek aktiválása lehetetlenné vált. Az alsó kompozit hajótest egy része felszakadt tengerlevegőt és szénport engedve a hídra. Egy radarkezelő súlyosan megsebesült. Az antenna szilánkjai a megfigyelő ablakon keresztül a mellkasába csapódtak. 18-kor. Alig 6 másodperccel az első csapás után egy kis szürke tárgy suhant a víz felszínén a baloldal felől, közel 95 mérföld órás sebességgel, egyenesen a hajó középső része felé, ahol a kaliber rakéták függőleges kilövőcsövekben várakoztak. A célpont a középső fedélzet volt, ahol egy 3H-14 rendszer 8 kaliber kilövő cellával helyezkedett el. A segédvezérlő teremben egy tiszt felkiáltott alacsony tárgy közeledik a baloldal felől, de már túl késő volt. A radar leállt, az optikai kamerákat füst vakította el. A Panzer ütegek nem kaptak tűzparancsot. A parancsnoki legénység még mindig a rendszer újraindításával küszködött. A Grad-fias védtelenül állt a második csapás előtt. Pontosan 19-kor a tárgya 3-as kilövőcsőbe csapódott. A robbanás letépte a fedelet. Sűrű fekete füstoszlop emelkedett az égbe. A detonáció szétszakította a középső fedélzet egy részét. Az acél meghajlott. Szilánkok hullottak, mint fémes jégeső. Azonnal a becsapódás után a hajó tűzoltó rendszere aktiválódott.
Szén-dioxid szelepek robbantak a fedélzeten, próbálva elfojtani a lángokat és hűteni az acélt. De már túl késő volt. A tűz átterjedt a segédenergiateremre. A rakétairányító modul égett. A szomszédos kilövőcsövek túlmelegedtek. Láncreakció indult, amely a hadihajót ócskavassá változtatta. Kevesebb, mint 7 perc alatt a Gradfi, az Azovi-tenger büszkesége eltűnt. A Buenma Graz-Váge az Azovi-tenger fő csapásmérő platformja volt Oroszország számára. Azoknál a sekély vizeknél és szűk csatornáknál csak az ilyen kisméretű hajók működhettek hatékonyan, radarok mellett elsuhanva, miközben hosszú hatótávolságú cirkáló rakétákat lőttek ki. És most legalább egy közülük eltűnt a csatatérről. Végül a csapás 2 igazságot bizonyított. Az olcsó találékonyság átformálhatja a csatateret, és az emberi visszafogottság kell, hogy vezesse annak használatát. Taktikailag a decentralizált, alacsony költségű rendszerek aszimmetrikus lehetőségeket kínálnak az ellenség előnyeinek megtagadására. A parancsnokoknak a küldetés tisztaságára, a civilek védelmére és az akció utáni értékelésre kell összpontosítaniuk. Etikailag a győzelem nem mérhető csupán anyagiakban, hanem a megmentett életekben és a betartatott szabályokban. A következmények felelősségvállalást, a túlélők orvosi ellátását és átláthatóságot követelnek az eszkaláció elkerülése érdekében. Amerika pragmatikus erő és erkölcsi vezetés hagyománya arra szólít fel, hogy a keményfejű innovációt jogi és humanitárius biztosítékokkal kombináljuk, hogy a taktikai siker ne gyengítse, hanem erősítse az ügyet, amelyet szolgál.